Sziasztok, srácok! Ezen a napon egyvédjezni fogok a barátommal, és nem tudom miért Brawl arénában. Megkérdezem tőle. Nem nézem, hogy nem biztos, hogy nézi a csatet. Nem baj. Akkor is... jó, most átváltotta. Mindjárt. Valami másra. Event, az oké, hogy mi a... Nem már. Rólam menjen. Na, itt vagyok. Tehát... durva lesz. Piper vs Piper. Nézzük. Szerintem én jobb Piperes vagyok amúgy, de ő magáról azt mondta, hogy ő jobb nálam. Hát mondhatjuk, hogy rosszabb. Szerintem. Közel se vagy. Na, gyere! Mi van? Gyere! Hoppá! Azért én nekem se szabad bedőlni. Jó, hillelődjünk. Jó, nice. Nice. Hát idáig 2-0. 3-0. Négy 0. Hát, tesókám nem állsz a legjobban. Nem már! Jó, még mindig én vezetek. Nincs semmi. Au! Jó, még mindig én vezetek. Ez az. Ez most őt rájá. Hagyjuk már, menj innen. Ne! Jó, nice. Ne, gyere vissza! Gyere vissza te azonnal. Ne. 7, 6, 5, 4. Nem már! Nem már! No way! Ezt nem hiszem el. Jó, nem baj. GG. Jó. Na nézzük, kit hozzak ide be. Nem éri meg. Mortis. Ebben szét fogom szivatni. Ready. Ez kíváncsi vagyok, hogy... Tehát ha most ő is behozza a Pipert. Jó. Tehát... igen, szerintem ő is Mortis fog hozni. És nem. De nem baj. Kövinek én hozom Byront amúgy, szerintem. Az a jó, hogy könnyen fogom majd dodge-olni az atakokat. Mert nekem is van egy Byronom. Nice. Még jó, hogy egy jó Star Power-t hoztam be. Jó, nem szabad most bedőlni ennek. Mert van ultia. Ne! Jó, oké, nincs baj. GG. És a Hyper még sehova sem ment fel. Jó, ezt kaptam, GG. Nem, a gadget nem csinál semmit ellenem. Nice. Az a baj, ezt egyszer már beletettem ellen, és azóta ezt csinálja. Jó, most nem fog elérni engem. Jaj. Ne.
És ő vezet kék csillag miatt. Jó, nem baj. Áú. Ne. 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 Hagyjuk már. Ne már. És megint ő vezet. Jó, az. Elcseszte a gecsicsét. Na jó van, menjen el! Ezt nem nyeri meg. Ezt nem nyeri meg, ha rajtam múlik. Jó! Jó! No way! No way! Ez is GG, nagyon ügyes volt. Tehát ez is GG, mert nagyon ügyes volt. És tippingelő is vagytok. Visszanézem. Mit írhat? Tesó! Csak egyel nyertem. Csak egyel nyertem. Nem tehettem róla. Na, akkor most én hozom be Byront. És valamit szerintem be is rakott a chatbe. What is this? Én is így gondolom. Na akkor, ideje szétszedni. Ideje szétszedni őt Byronnal, és most ő hoz Spike-ot hozott. What? De miért? Hát jó, mindegy, nem akarom megtudni. Ő gondja lesz, ha nyerek. Jó, hát idáig 1-1 az állás. Nice. Hát ennek szempontjából lehet jobb lett volna a másikat hozni. Mindegy. Jó, most ha így menekülök, nem annyira kap el engem. Ne! Hú, de hülye vagyok. Az ultit magamra akartam dobni. Csak az autóatak hülyeség. Osztom, mekkora dodger vagyok. Aha, szia. Ne. Jó, egyet kapott. Nice. Jó, 2. Ne. Kapta. Jó, nice. Gyorsan vegyük innen. Annyira tudta, hogy meg lesz az ultim, és ő is ultizni akar majd. Jó, kapta. Jó, ezt is kapta. Hol van? Mondjuk a szép dodge. Jó, ott van. Nem? Tönyi nem. Tönyi nem! Ne. Jó, inkább ez. Jó, kapott egyet. Semmit nem ér az ulti. Jó, nice. 1 HP. Ne. Az a szaros kaktusz. Utálom. 15. De nem ér kempelni? Ne! És ezt is megnyertem volna. Nem baj. GG. 2-1. Most ilyen nagyon nagy hülyeségre gondoltam, hogy behozom Charlie-t. Hát kit hozhat? Nem, én nem leszek olyan ember, aki behozza ide Spike-ot. Én nem vagyok olyan. Colt. És figyeljetek, az lesz, hogy ő is fix Coltot hozta. Figyeljetek. X. Ready.
Figyeljetek, és azt fogom látni, hogy Coltot hozta, és Mortit hozta. Na ez most érdekes volt. De mindegy, Colttal szétszedem amúgy. Nagyon jó. Colttal én pró vagyok. Ő is pró amúgy, tehát nem becsülöm alá a tesókánkat. Jó, dead. Mondom dead. Dead, igen. Pontosan. Na gyere! Nice. Na, nem tudom, hova ment. Ne! Tűnj innen, tűnj innen! Tűnj el! Jó, nice. Itt vagy a szélén. Mi? No way! Jó. Ideje elkapni. Jó, és most kapjuk el, figyeljetek. Nem? Most nem akar jönni. Jó, még egyet. Dasher és szétszedtem. Nice. Jó, már be is célzom, le akarom lassítani. Jó, nice. Nem? Szerintem ő is elbecsülte, hogy én milyen jó vagyok Colttal. Na gyere! 15 másodpercben és én állok nyerésre. Na mi van? Ez van, tesó. No way! És megint megnyeri. Hát beszarok. 3-1. Jó, hát akkor én behozom Charlie-t. Nincs más esély. Nem vagyok vele próm, nem azt mondom. Ez. Jó, én be is letizek. Lesz, ami lesz. Nem tudom, kit fog hozni, de szerintem ő most behozza Coltot is. Nem biztos, de lehet, hogy Coltot hozza. Nem, megint Mortis húzik, hát beszarok ezen. Jó, de ez a gadget ide nagyon jó lesz, mert hülyeségbe fogja elnyomni. Jó, nice. Mondom, ez nagyon jó. Mondom én. Hajrá! Nice! Ott vagy. Láttalak! Láttalak? Jó! Már nem mer rám jönni, mert tudja, hogy mindjárt ultim van. Na, igazából most lesz ultim. Ja. Direkt hátrébb megyek, mert láttam, hogy van ultia. Jó. Nem akarom megkockáztatni. Jó, ide pró vagy, tesó. Nem, ez se jött be. Ó, ez mondjuk lehet, hogy nagyon nagy hülyeség volt. Aha, ez az volt. Jó! Oké, hátrébb megyek. Jó! Ez az, nice. Jó, szerintem még 2 kör van amúgy, de... Ajjaj, baj van. De megint a végére hozza ki ezt a szarságot. Hát komolyan. Gyere vissza, gyere vissza. Gyere vissza. Azt mondtam, gyere vissza. Ha-ho! Mor! Mor! 4-1. Ne már.
Áj. Jó, akkor egy ötletem maradt. Colette. Ready. Ha most megint behozza a Mortis, én komolyan mondom, kiúrok az ablakon. Jó, nem, de egyszer nálam is van egy határ. Nem ugrok ki az ablakon, de... Mór. Miért? Miért kell ezt csinálni? Miért? Na, ilyenkor mi van? Hoppá. Ilyenkor mi van? Na, ilyenkor mi van, tesó? Tesókám, mi van ilyenkor? Félsz rám támadni, vagy mi? Hú, de a nagy gadgeteivel, avval szétszed, ugye? Amiközben én 16 000-szer visszahillelődök. Bye! Jó, nice. Na gyere! Dead. Nice. Hyper ulti. Nice. Ok. 6-1. Na, ezt most én nyerem meg. Jó. Most egy picit így izé leszek. Mindig, amikor izé vagyok valamiért, akkor vesztem el, és ilyenkor marad már csak 30 másodpercem arra, hogy ezt visszahozzam. Na jó van. Nem áll. De ne kempeljünk. Jó, hát igazából ezen múlik, hogy nyerek-e most ezen az 10 másodpercem. És figyelj, megint hátra megy, és kempel. Megint ez. De mór! Ez mi? Így, jó, akkor én is csinálok ilyet, hagyjál már. Várjatok? Behozok egy nagyon idegesítőt, amivel szét fogja idegelni magát. 13-15. Hát akkor még egy nem tudom hány perc. Megnézem addig a profilját. Ugye nincs ezrese, aminek jó Edgar, de nincs ezrese azon kívül. És figyelj, most megint behoztam Mortist. Annyira nagyot arat Mortisszal, hogy én nem tudom, mit csináljak. Talán csak Griff hiányzott az egészből. És most szét fogom szedni szegényt. Látjátok? Most figyeljetek, most meghagyom, hogy rám desseljen. Jó. Na, gyere! Gyere! Nem bántalak. De megint félek a gadgetjétől. Picit messzebb jövök. Na, gyorsan gyere már rám. De szar. Nice. Jó, easy. Ajaj. De nagy ellet kap ez most a végén. Jó, nem baj, még én vezetek.
Hát, ezt is én nyertem. GG. Beírom, hogy még 2 meccs. Na akkor. Én már választom is az új brawlert, ami Bibi. A heal és a gyorsaság. Ready? A gyorsan mór. Ok. Lássuk csak. És megint Mortis-szal. Tehát ez a csávó, ez csak Mortis-szal jöhet. Nem hiszem el. Beszarok rajta. De melyik az az ember, aki csak Mortis-szal jön? Hát jó, mondjuk így könnyű megtalálni. Jó, 1-ből 1. Most gyere rám, ha mersz. Nice. Ui, a bubble. Egy kis hírt nyomok. Gyere, hoppá. De annyira utálom ezt a gadgetet. Miért kell ezt hozni? És most ő is olyan toxik, mint én. Jó, ezt most megérdemlem őszintén. Azt hiszem, hogy tudja, hogy gyorsabb vagyok nála, ugye? Ne, egy Hyper Bubble-öm ebben ment el. Na tesó? Jaj, hülye vagyok. Mondjuk ebben lehet trükközni. Ha csak nem a barátod egy olyan ember, aki Mortis-szal játszik, és ezt a szaros gadgetet nyomja folyton el. Hát ez rage bait. Jó, ez dead. Ő most már dead. Jó, és én most már megyek is hátra. Jó. Bye. Jó, GG. Akkor 4-3. Egy meccs. Utolsó meccs. Figyeljetek! Én most nem leszek senkivel se, semmilyen pro karakterrel, hanem én behozok valami olyat, mint például Squeak. Jó? És szerintem ő megint egy Mortist hozott, és nem, hanem egy Nonit. Végre! Az utolsó meccsre átváltoztatta a karriát, örülünk neki. Na akkor... Hú. Jó, egyet kap. Mondjuk a Nanit azért mondhatjuk azt, hogy könnyű dodge-olni. Jó, azért nem. Nagyon nem könnyű dodge-olni. Ugye az lenne jó, ha most én megölném egyszer őt. Valahogy. Ja, amúgy ennyi a dodge. Jó, azt kapta. Attól félek, hogy... Jó, azt oda berakom, mert az le fogja lassítani, ha arra megy. Kérlek, ragadjon rá egy. Jó, ez az, dead. Nem hiszem el, hogy a szaros Nani... Ne! Hú, de utálom a Nanikat. Most fogom megutálni őket, úgy érzem. Na jó, van, nekem pályunk már. De... nem lehetne scam nélkül megoldani?
Ajaj, van egy hyper ultia, aminek nem örülök. Jó, azt kapta. Le van lassulva, nice. Jó, 1-2, nice. Menjünk innen. Nem. Most a hyper ultiával fog jönni. Jó, nem ért semmit. Semmit nem ért, tesó. Én itt maradok. Tőlem aztán jöhet, de nem is maradsz itt. Na jó, azért inkább hátrébb megyek. És dead. Nice, 4-4. Jó, mivel 4-4, ide beírom, hogy döntő. Tehát, ez itt a döntő. Nem tudom, kit hozzak. Tehát, Maxet megpróbálom. Megpróbálom azt a Star Power-ét, hogy alaptól töltődik a ultia. Aztán lesz, ami lesz. Legalább Max-el gyorsabban oda lehet érni a célba. Hogy hát értitek, hogyan értem a camp helyre. Lehet ready. Na nézzük, hogy beredizik-e valaha, vagy nem. Jó. Na, és Rikót hozott. De sokánk. Az a jó, hogy Max mindenki, tehát ő a leggyorsabb roller a játékban. Nem hinném, hogy a Rikóval le fog előzni minket. És én már akkor megyek is hátra. Nem. Figyeljetek, letryhardolom a Rikót, vagyis Mort. Jó. Igen. Nincs olyan fal, amire... Jó. Dead. Most mit csinál? Ja, jó, azért játszik. Játszik, csak tetteti. Ajaj, ne! Jó, én mindig én vezetek. Nem baj, most ő ide jön. Nyugodtan jöhet. Semmi értelme. Na jó, azért... Nem. Jó, amikor lő, egyből nyomjuk a gadgetet. Nem nyerheti meg ő a 10 000 forintot. Nem nyeri meg. Nem nyerheti meg. Nem nyerheti meg. Érted? Nem nyerheti meg ezt a nyereményt. 24, 23. Jó, oké, az ultiát elcseszte. Nice. Jó, ez az. Ne! Nem hiszem el! 8. Nem hiszem el! Jó, nem érdekel, én még megyek vele egy meccset. Nem. GG. Nice volt. Sziasztok!